Sziasztok gyerekek, itt lenne a következő FIFA 17-es csapat bemutató, amiben a francia Paris Saint-Germain csapatát szeretném nektek bemutatni, úgyhogy lássuk is meg, hogy hogyan is néznek ki ez a csapat szerintem. Kezdjük is a kapussal és a védelemmel. Ugyebár érkezett ez a kis belga srác, aki elég jó teljesítmény nyújtott az EB-n, illetve a klub szinten is elég jó volt, aztán itt lenne a védelmünk, a brazil páros, illetve a brazil trió, mert Maxwell szerintem azért elég sokat letett az asztal az előző idényben. Aztán középpályán Krychowiak érkezése azért az elég nagy pozitívum, szerintem ugyebár Ben Arfa is egy elég komoly erősítés. Matuidit kicsit felhúztam, mert nagyon alul van értékelve, és támadó 3-as Di Maria, Cavani, Lucas. Hát elég komoly kis támadó 3-as, azt kell mondanom, főleg Di Maria, aki visszanyerte a régi formáját, viszont lehet, hogy Cavani helyére fognak hozni egy csatárt, tehát ezt még nem tudni. Na de nézzük is meg a cseréket, Areola, Marquinhos, Kurzawa, Pastore, Verratti és a két kis néger srác. Hát azért elég bivaj kis középpálya van a Paris Saint-Germainnek, főleg azért Pastore, Verratti, és azért vannak még mások is ott a középpályán, szóval van ott azért elég komoly középpálya. Támadós sorra van inkább kicsit gond, mert ott inkább fiatalabbak vannak, tehát ott nem nagyon van pótlás Cavani, Di Maria, Lucas 3-asra, de azt kell mondanom, hogy azért elég bitang kis csapat. Véleményem szerint fix bajnokok lesznek, illetve a bajnokok ligájában meglepetés csapatnak tartom őket, úgyhogy benne van a pakliba, hogy beúszhatják a bajnokok ligáját, ugyanis hiába ment a Libra, azért elég bivaj csapatot sikerült összehozni. Szóval ez ennyi is lett volna. Ha tetszett ez a videó, akkor dobd rá egy lájkot, és hogyha szeretnél még hasonló videókat látni, akkor írd le kommentbe, illetve ha nem szeretnél lemaradni hasonló tartalmakról, akkor iratkozz fel a csatornára. Köszöntöm mindenkinek a megtekintést, puszi mindenkinek!